Lillás reggeli. Hozzávaló két személyre. Egy adag friss tudnivaló, egy meghitt hely, egy lenyűgöző személyiség, egy csipetnyi kíváncsiság, egy csokornyi jó kérdés, és a háziasszony Paor Lilla. A magyar rehabilitációs medicina egyik ikonikus alakja. Orvoscsaládból származik, nagyapja híres, Mátyásföldön márvány emléktáblát kapott orvos volt, de a pályára csak a gimnázium harmadik osztályától készült. Az István gimnáziumban járt, angol-orosz tagozatra, szerette az irodalmat, zenét, sportot, táncot. A Semmelweis Egyetemen végzett, majd Budapesten kapott állást az akkori Róbert kórházban, mint neurológus. Első férje külföldi kiküldetése miatt 2 évig Párizsban élt, ahol nem praktizálhatott, hiszen egy női orvos a vasfüggöny mögül nem tehette. Ennek ellenére talált egy neurológus professzort, aki maga mellé vette, és elektrofiziológiára tanította. Ekkor ismerkedett meg a kínai gyógymódokkal is, egy idős kínai professzor segítségével. Közben pingpongot és aerobikot tanított hölgyeknek az UNESCO-ban. A rehabilitáció felé egy családi tragikus történés miatt fordult, ahol siker koronázta tevékenységét. Azóta rehabilitációs világ és európai kongresszusok gyakori vendége, előadója. Egy nagyon színes programmal rendelkező rehabilitációs centrumot hozott létre, melynek most is a vezetője. A tavalyi esztendőben megkapta a rehabilitációs medicinába kapható legmagasabb elismerést, a Vas Imre díjat. Szakmai elfoglaltságai mellett barátaival intenzív kapcsolatot ápol, programokat szervez, sportolnak, könyvklubokat tartanak fönt, kirándulnak, és manapság konyhája körül is érdemes ólálkodni, mert bentlakásos főzőtanfolyamot is végzett. Tartsanak velünk, hisz a Lillás reggeli mai vendége egy érdekes élettörténetű orvos, dr. Fáy Veronika, a Magyar Rehabilitációs Társaság vezetőségi tagja, a Délpesti Centrumkórház Rehabilitációs Centrumának vezető főorvosa, az Európai Szakorvos Szövetség Rehabilitációs Tanácsának főmunkatársa. A nézők már megszokták, hogy általában a Lillás reggeliben van olyan riportalany van, akit nagyon tisztelek valami miatt, és szerettem volna velem megismerkedni, vagy olyan, akit nagyon tisztelek, de nagyon-nagyon régóta ismerem, hát ilyen dr. Fáy Veronika is. Isten hozott itt a stúdióban, borzasztóan örülök, hogy végre sok év után sikerült időt egyeztetnünk. Köszönöm szépen a meghívást, és én is örömmel vagyok itt. Hallhatták a nézők, hogy mennyi minden van doktornő tarsolyába, hát személyes élményekkel kezdem. Mondanám, hogy többször feküdtem az ágyában, szó szerint is lehet érteni, hiszen azon a rehabilitáción, ahol évek óta tevékenykedik, meg még az előttén is a Károlyi Kórházban is több alkalommal megfordultam, és nagyon kevés volt az az eset, amikor nem tudott segíteni, de az csak saját magamnak volt köszönhető. Kezdjük talán egy picit a szakmával. Olvastam rólad egy díj kapcsán, egy Vas Imre díj, ami az te szakmádban a legmagasabb adható elismerés kapcsán, hogy én ezt még nem hallottam, hogy ortodox rehabilitátor. Annyira tetszett, hogy az valami hihetetlen. Én szerintem, hogyha valakire egy ilyen jelzőt tagadnak, akkor az a legnagyobb elismerés, amit a kollégái adhatnak róla. Hogy jött ez a kifejezés? Hallottál már előtte is ilyet? Vagy ezt kimondottan rád szabták? Ezt kimondottan egy nagyon-nagyon jó humorú kollégám, akivel még fiatal neurológus korunkba kerültünk össze, a főnökeink ellentmondásban voltak bizonyos dolgokkal kapcsolatosan, és mi már akkor találkoztunk. Nem tudom, hogy itt szabad-e neveket emlegetni, Nyugodtan. mert boldogan emlegetem Szél Pista nevét, aki a neurológia után rögtön elment a rehabilitációba, és hát ő volt a stroke rehabilitáció, volt, jelen pillanatban már nem dolgozik, atya, és nagyon szerette volna, hogyha minél több neurológus lesz rehabilitátor, és ugye egyszer csak én is az lettem. És egy vitán kapcsán állt föl Szél Pista, és mondta ezt egy konferencián, hogy a Vera ortodox rehabilitátor, mert neurológiai kérdésről volt szó. És ez nekünk nagy nevetés volt, és nekem ez nagyon jól esett akkor, mert ez egy nem dehonestáló jelző volt, hanem egy dicséret.
egy fantasztikus elhivatottságról és egy hitről tanúskodik, ami az orvostudományba, illetve a szakmádba vetett hit. És hogy ez mennyire így van, jó pár évvel ezelőtt nem tudtam használni a karomat, hát mindent elkövetek azért, hogy beteg legyek, aztán mindent elkövetek, hogy meggyógyuljak, de tényleg már egy papírlapot se tudtam felemelni, nagyon sok orvosi konzílión jártam, mindenki azt mondta, hogy a nyakamat operálni kell, és ezeket a távtartókat beépíteni, majd azt mondta Veronika, a doktornő, hogy nem műtünk, mert meg lesz rá a megoldás, csak adj időt nekem és magadnak. Ez 3 hónap volt ez az idő, viszont én azóta is egészséges vagyok, egyzek, versenyzek, és jól érzem magam a bőrömbe. Tehát megtaláltad azt a fajta gyógymódot, és azt a komplex kezelési módszert, amivel ebből a számomra lehetetlen állapotból ki tudtál hozni. Említetted, hogy volt az a szakmai vitád ezzel a neurológussal. Mennyi vitád gyűlik meg a kvázi operatőrökkel, tehát az operáló orvosokkal? Mert itt is arról szólt a fáma, hogy műtsünk, mert az az egyedül megoldás, meg azt mondod, hogy nem műtsünk. Változtak az idők. Korábban a műtét oldalán volt a legtöbb operáló orvos. Aztán jöttek az indikációknak a megfogalmazása. Ez mondjuk az elmúlt jó sok évben látott napvilágot, hogy mi az indikációja a műtéteknek. Ezeket az operatőrorvosok betartották, és most ott tartunk, hogy mindenki azt mondja, ha csak nem életet mentünk, vagy nem nincsenek olyan indikációk, ami miatt feltétlenül indokolt, hogy próbáljuk meg először a módszereinket, és ez most már gyakorlatilag mindennapos, hogy ez így van, és hagyják, hogy csináljuk, és nagyon jó kapcsolatot alakítottunk ki az összes operatőrrel. Vannak egyébként vitáitok? Tehát amikor te azt mondod, hogy azért, mert ebben az esetben vitára nem került sor, mert ezt én döntöttem el a javaslatodra, hogy nem operálunk, de vannak konzultációs vitáitok így orvosokkal ezzel kapcsolatban? Én azt gondolom, hogy nincs, mindig hallgatunk az operatőrökre, pontosan ezért, mert nagyon becsülettel tartják azokat a szakmai szabályokat, amiket mi is látunk, csak mindig okosabbnak tartjuk őket abban a vonatkozásban, hogy mi utána is sorra kerülünk, még mint rehabilitátorok műtét után. De viszont, hogyha úgy látod, hogy meg lehet oldani, mint az én esetemben, akkor érvelsz. Akkor érvelek, igen, jön az erő, igen, jön az ortodox, igen. Aki kiharcolja maga igazát, és hát látszik, hogy igazad is volt. Fogunk majd még szakmázni nagyon sokat ez alatt a beszélgetés alatt, hiszen Veronikának egy fantasztikus élet útja van, és az is kiderül, hogy miért ezt a pályát választotta magának, de egy nagyon izgalmas gyermekkora is van, aminek egy részét mi együtt töltöttük, hiszen egy általános iskolába jártunk. Mátyásföld. Mit jelent neked az a közeg, amiben fölnőttél? Hát azt hiszem borzasztóan sokat, mert most is ott élek. És a második férjemnek kérdezte, hogy hol fogunk majd lakni, akkor azt mondtam, hogy én szeretném meghatározni Mátyásföldön azt a 4 utcát, amin belül szeretnék élni. Ott élek. Hát mindenben ilyen kemény elhatározásai vannak Verának. Szerencsém Tehát ez volt. Mátyásföld. És akkor nézzük az általános iskolát, ahol szintén egymás felett mellett jártunk, meg még a gimnáziumban is. Az a bizonyos Táncsics nevű általános iskola, ez egy zenei általános iskola volt, ami remek képzést adott, de ezen belül a zenei képzés volt az, ami kiemelkedő volt. Mit adott neked a zenei általános? Nagyon sokat adott, azt gondolom, hogy jelenleg is abból élek, mert hogy utána nem volt időm ezt fejleszteni, vagy még képezni magam. Ifjú zenebarátok klubját hoztak létre Ugrin Gábor tanár úrnak a vezetésével, és mi oda jártunk gyakorlatilag minden hétvégén vasárnap Zeneakadémiára, az Ikarusz művelődési házba, és ott tartottuk a klubnapokat. Gyakran találkoztunk Kodály Zoltánnal, azt hiszem, ezt kevesen mondhatják el magukról, egy nagyon jó ember volt, nagyon szerettük, és a zenei kultúrát ismertette meg velünk. Nagyon szerettünk oda járni, zongoráztunk, énekeltünk, én zongoráztam pontosabban
te hegedültél? Én hegedültem. Hegedültél, igen. Énekeltünk mind a ketten, és azt hiszem kórusban is énekeltünk. Aztán a kórus éneklés az fantasztikus volt, mert azért voltak olyan zeneakadémiai fellépések, kórus találkozók, amik tényleg meghatározók. Így szóval Urin tanár úr, vagy ahogy mondtad, hogy Kodály vezényelt ott minket, tehát szerintem nincs az a gyerek, akinek ne lenne olyan élmény az, hogy egy zeneakadémián felléphet, hogy az valami hihetetlen. Óriási élmények voltak, azt gondolom, egyáltalán ez a csoportos dolog, ugye nekem innen jött tulajdonképpen a teamben való munka is, mert ugye ott teamben énekeltünk, és borzasztóan szerettük, úgyhogy ez nagyon jó volt. És ahogy jártunk esténként, és reggelenként az iskolában ugye váltott tanítás volt, délelőtt és délutános műszak, szombaton is jártunk iskolába, épp beszélgettünk arról, hogy az ősz milyen illatokat hozott elő, ahogy jöttünk este 7-kor haza a suliból, és ugdaltuk a gesztenyéket, és szívtuk magunkba az ősznek az illatát. Az is egy tím volt, és ott rengeteg olyan dolog történt abban a gyerekcsoportban, amik versengésre adtak okot. Többek között Vera gyönyörű hanggal rendelkezett, és hát szólót is énekelt, és énekversenyen is megmérettetted magad, sőt, amire nagyon büszke vagyok, hogy 8-ba megnyertem a budapesti énekversenyt a Szűcs Jutka előtt, a Tavaszi szél vizet árasz című nótával, ahogy manapság mondják. Én erre végtelenül büszke, hogy Judit biztos nem emlékszik, ő is iskolatársunk volt. Nem emlékezne erre, de én nagyon büszke voltam akkor. Hát arra lehetsz is, hiszen Jutka egy meghatározó énekesnője a magyar könnyűzenének, és azt gondolom, hogy az európai könnyűzenének is. Igen. Miért tört kettébe az énekesi karriered? Mi szorította ki az éneklést? Tulajdonképpen nem szorította Isten igazából ki, azt hiszem, hogy jött az a fajta István gimnáziumos korunk, amikor nagyon lázadó ifjúság voltunk, ugye ez a 72-73-ra tehetjük ezt az időszakot, és akkor úgy háttérbe szorult. Akkor inkább a bulizás és egy kicsit az irodalom fele mentem el. Írogattam, kis szőszenetek itt-ott megjelentek, nagyon szerettem olvasni is. A nagybátyám Kanadába emigrált, és ő az emigráció József Attilának titulálódott. Amikor Kanadába egy kongresszuson részt vettem, és a Magyar Házba elmentem Torontóba, akkor piros szőnyeggel fogadtak, illetve vörös szőnyeggel, mert hogy a Nagy Fáinak a leszármazottja vagyok. Akkor mondjuk el a Nagy Fáit azért, hogy kicsoda volt. Igen, Fái Ferenc költő, akinek az egybegyűjtött válogatott versei már magyarul is megjelentek, ebbe bábáskodtam. Ő rengeteget írt, és azt hiszem, hogy hiába élt ő Kanadába, és jó életet élt, és írhatott, és szabadon írhatott, mindig hazavágyott pénzerre. Hiába mindenki a saját hazájába kell, hogy proféta legyen, mert akkor érzi magát jól a bőrébe. De hogyha már itt tartunk a családnál és Fáy Ferencnél, akkor említsük meg a szüleidet és a nagyszüleidet, mert azért fantasztikus családja van Verának, jelenleg is, és volt. Én édesanyádat, mint a fiam angol tanárát is számon tartom, aki egyébként pszichológus volt, és egy nagyon kemény egyéniség volt, és egy fantasztikus nő, de hát édesapád is azért nem akárki volt. Igen. Meg kell, hogy mondjam, hogy nagyon nagy veszteség ért akkor, amikor ő meghalt. Fiatal voltam még az ő halálakor. Ő a MÁV-nak volt a vezérigazgatóság közelébe levő pozícióba, és egy nagyon okos ember volt. Mindig szívesen emlékszem rá. Jó családi életet éltünk. Jó családi életet éltetek. És akkor ott van a nagypapa, akinek emléktáblája van a házatok falán, aki viszont egy legendás házi orvos volt. Igaz. Nagybetűs orvos. Igen, ez így igaz. Édesanyám édesapja Farkas Gyula, aki annak a környéknek, amit most a kertvárosnak mondhatnánk, volt a családorvosa, a szüléstől a foghúzásig, és mindent igen. Az ég egyet a világon csinált. Hihetetlen jó ember volt. Sokszor ő vitte a gyógyszert az embereknek, és ezért kapott márványtáblát köszönettel a Mátyásföldi Korvin Domininak.
Akkor, amikor a nagypapáról beszéltek otthon, illetve anyukád pszichológus volt, akkor már benned nyiladozott az orvoslás iránti hajlam, vagy szándék, vagy ez akkor még nem fordult meg. Említetted az éneklést, az irodalmat. Tehát ebből a fajta élettörténetből azért nem az derül ki, hogy én gyógyítani szeretnék. Ez igaz, hogy tulajdonképpen későn jött ötlet volt. Mindig rettenetesen tiszteltem, mindig szerettem, hogy az anyu az emberekkel bánik. Arra úgy vágytam, de az elhatározás az csak gimnázium 3. osztályába érkezett meg. Tudod, hogy mitől? Választani. Igen, tudom. Volt egy magyar tanárunk, aki fiatal volt, akkor került oda az egyetemről, és ő abból a könyvből tanított, ami a tanároknak szóló kézikönyv volt, és hogyha nem azt mondtuk, vagy önálló gondolatunk volt véletlenül, azért nagyon kikaptunk, és megtorlás volt érte. És valahogy akkor egyszer azt mondta, hogy nagyon tehetségtelen vagyok, és hogy kár ezt erőltetni, és akkor úgy elment a kedvem. De tudod, mennyire furcsa, az jutott az eszembe, hogy egy tanár föl tud emelni egy diákot, és földbe tud tiporni. Egyébként hasonló volt az én magyar tanárom is, szintén István gimnázium, lehet, hogy egy is ugyanarról beszélünk. De én sem nagyon tudtam nála kibontakozni. Jó, nem is tettem meg semmit annak idején, azért, hogy utána kibontakozzak, mert ha elengedtem a csudába. Ellenben volt egy fizika tanár, aki viszont látta bennem az egyéb tehetséget, és az mindent elkövetett, hogy legalább átsegítsen a nagy nehézségeken, hogy tovább tudjak lépni egy művészi út felé. Tehát azért ezek nagyon nagy dolgok. És akkor említsük meg már, hogy az én életemben még milyen szerepet játszott Vera, talán ezt te sem tudod, mert te vittél el először István zenekar hangversenyre, és én, amikor láttam a bátyádat csellózni a zenekarba, azt mondtam, hogy na nekem ebben a zenekarban a helyem, és nekem ebbe a gimnáziumba kell járni. Tehát azért ezek tényleg meghatározó dolgok. Meghatározó, igen. Szóval a magyar tanár, egyébként amikor most elkezdted, hogy volt egy tanár, akkor azt gondoltam, hogy volt egy tanár, aki úgy tanított, hogy muszáj volt orvosnak menned, mint hogy én azért lettem földrajz szakos, például Kororod Gyula bácsi úgy tudta mondani a földrajzot, és azt, hogy a sivatag és a nem tudom én, úgy egyszerűen lefestett mindent, akkor nem voltak ilyen eszközök és lehetőségek, hogy mindent lássunk, de ő el tudta úgy mondani, hogy beleszerettünk a földrajzba. Elsőre sikerült a felvételid? Nem. Akkor ugye kitűnőre érettségiztem, de az is a Konorot, ha már szóba került, Konorotnak volt köszönhető, mert ez a szegény magyar tanárnő az érettségi tételemnél azt mondta, hogy hagyjam abba, és ez egy borzalmas, mert a Bibliát mondtam párhuzamba a Madácsember tragédiájával, és azt mondta, hogy ez valami rémálom, és akkor a Konorot így megállította, és azt mondta, hogy hagyjuk, hogy mondja el, ilyet még nem hallottunk, és így aztán nagyon jól sikerült érettségizni, de akkor azt hittem, hogy na hát, szóval én vagyok az, aki tárt karokkal vár a Semmelweis Egyetem. Jelentkeztem, és nagyon zsengén sikerült a felvételim, úgyhogy mondtam. Mi volt az oka? Nem tudtam eléggé a fizikát meg a biológiát olyan szinten, mert ott akkor, amikor én végeztem, akkor ott 20 pont volt a maximum, 20 pontot kellett hozni a Semmelweisre, de azt hiszem minden más egyetemre is. És akkor a következő évben? Akkor dolgoztam egy évig a Kardiológiai Intézetben vérvevő asszisztensként, amit úgy gyorsan elsajátítottam, zárójel, borzasztó jól jártam vele, mert már fiatal orvosként nagyon tudtam vénázni, injekciózni, tehát az egy nagyon jó egy év volt. Az alatt megtanultam varni, ami szintén egy hálás dolog volt, angolból levizsgáztam, mert ugye angol szakos iskolába jártam. Milyen szakra jártál? Bocs, hogy így visszak angol szakra. És akkor megcsináltam a nyelvvizsgát, és felvételiztem, de akkor már 20 pontot kaptam. És akkor onnantól már jó volt. Egyenes volt. Egyenes. Közben férjhez mentél, és született egy kisfiad, ami azért nem volt egyszerű tanulás mellett gyereket nevelni. Kik segítettek benne? Hogyan osztottad be? Édesanyám borzasztó nagy segítség volt, és volt egy nagyon-nagyon jó barátnőm, aki sajnos, már csak nem sajnos, de Ausztriába él, és így nem vagyunk együtt, különben nagyon szerettük egymást, és ő vigyázott meg, az anyu vigyázott meg a férjem, akit így beosztottuk, hogy ki hogy van, és a Péterfi Kórházban voltam cselédkönyves, úgyhogy 2 szoptatás között mentem a Péterfibe vizitre, aztán szaladtam haza, akkor jött a Marianna, akkor jött, szóval megoldottuk, de sikeres volt. És
utána a diploma után el is helyezkedtél, és elkerültél a Károly Nyírő Gyula kórházba. Igen, akkor még mások voltak a nevek. Igen, Róbert kórház volt, Róbert. A fővárosi önkormányzatnak volt a kórháza. Itt is volt egy olyan kollégád, illetve főnököd, akinek a mondásait a mai napig idézed. Nekem Faragó András az egyetlen főnököm volt, tehát osztályvezetőként, mert utána úgy alakult a sorsom, hogy utána én rögtön főnök lettem. És én mindent tőle tanultam, a vezetési gondolatokat, a technikát, az emberekkel való bánásmódot, a nagyvizit stílusát, és mindent. És a hihetetlen mondásait gyűjtöm, és most már mindenki azt mondja, hogy a Fáy mondása, de hát ugye ez már nem egészen biztos így van, de nagyon-nagyon jól. Idézzél 2 belőle, amit itt most rögtön megosztanál a nézőkkel. Nagyon szívesen. Az egyik az, hogy nem kell a legjobbat akarni, elég jót akarni. És ezt idősebb koromra tanultam meg, hogy ez mit jelent. Ez az egyik ilyen. A másik, amit szintén az orvoslásba is hasznosítottam azt a mondatát, hogy akarata ellenére senkit nem lehet boldoggá tenni. Na, nekem ez a legkedvesebb mondásom. Mióta ezt hallottam a Verától, akarata ellenére senkit sem lehet boldoggá tenni. Köszönöm, Faragó. Használd. Doktor úrnak és dr. Fáy Veronikának, mert azt gondolom, hogy ez olyan örökké, és tudod, ez manapság még jobban. Még jobban, igen. Ez manapság még jobban. Az emberek olyan hihetetlen önsajnálatban vannak. Ezt tapasztalod egyébként abszolút. A rehabilitáción? Abszolút. Nehezebben gyógyulnak az emberek, vagy rehabilitálódnak akkor, amikor önsajnálatba temetkeznek? Abszolút, mi ezt úgy hívjuk, hogy motiváció hiány. Tehát amikor valaki nem motivált, mi őrülünk megfele, hogy mindent megcsináljunk, és a szakma szabály, és kedvesek, szépek, okosak, és praktikusak vagyunk, és ha valaki nem akar, akkor jön ez a mondat. De hát aztán megpróbáljuk feltárni a hátteret, hogy miért esetleg egy depresszió, vagy bármi, akkor jön a pszichológia, a pszichológusok, és akkor megpróbáljuk motiválni. De ha nincs, akkor fel kell, hogy adjuk, mert nem megy. Miért a neurológiát választottad elsődlegesen az első szak tantárgyatként, vagy szakáganként? Nem volt más lehetőségem. Mert ugyan mi 450-en végeztünk körülbelül abban az évfolyamban akkor a Semmelweisen, és én a 47. voltam körülbelül, ami nem egy rossz arány, de mint 47. sem volt Budapesten állásom. És akkor most már mondható protekcióval kerültem oda be, és abba a kórházba, a Róbert kórházba egyetlen egy üres állás volt, és ez a neurológia. És akkor azt mondtam, hogy oké, egy pár hónap, és majd jól körülnézek, és aztán nem. Mi tetszett meg benne a neurológiába? Mert ezért az egy nagyon veszélyes terület. Az, és akkor volt még nagyon szép, amikor nem voltak ezek a fantasztikus diagnosztikai módszerek, CT-MR és az összes több, hogy itt berakjuk a beteget, ott kiesik, és már megvan a diagnózis, hanem nagyon kellett tudni vizsgálni, nagyon kellett tudni gondolkodni, összerakni a kockákat, hogy az agyba, vagy bárhol hol vannak a károsodások, és ezt a szépséget egy picit elvesztette most a neurológia, ugyanakkor meg hát borzasztó jó, mert gyorsak a diagnózisok. Tehát ránéztél egy betegre a bőre színéből, az izzadtságából, a szeme pillantásából, ahogy hozzányúltál, abból már összeállt valamilyen kép? Akkor még nem állt össze, de a neurológiának speciális vizsgáló eljárásai voltak, amiket ugye azért mi magyarok itt nagyon megtanultunk a nagyon jó magyar neurológiai könyvekből. És a speckó vizsgáló eljárás, amit manapság már pont ezért nem csinálnak, mert a lokalizációt már megadja minden képalkotó eljárás. És szoktátok azt mai nap is használni, hogy na ez az én diagnózisom, és akkor támasszuk alá a különböző... Igen, úgy kérjük a vizsgálatkérőket, úgy illik kérni, hogy én nekem van egy gondolatom, hogy ez és ez a betegnek a problémája, és akkor ezt igazolják, olyan jó érzés, amikor igazolódik. Hát és azt gondolom, hogy az nagyjából azért úgy igazolódik. És többé-kevésbé. Amikor elkezdted ott a neurológián az egy pár hónapodat, aztán majd tovább lépett, mi volt az, ami ott tartott? Megszerettem ezt az egészet. Tudnélik, én most úgy visszafele gondolva, amikor ezt a bizonyos életrajzot kellett írni még ehhez a kitüntetéshez, hogy miért is maradtam ott, és akkor az jutott eszembe, hogy nagyon szép volt,
mindig azt mondták, hogy ugye a neurológus nők mindig okosak, mert ugye ezt megtanulják, és nagyon jó volt a csapat, akivel együtt dolgoztam. Úgyhogy ez volt. Amikor az emberek azt látják, hogy neurológia, még a mai napig is van egy bizonyos kuszaság a fejükbe, és most elnézést kérek, power lillásan fogok foglalkozni, ugye a neurológust és a dilidokit azt egy kalap alá veszik. Mi az alapvető különbség? Ugye, és a dilidoki szegény, hát ez most azért mondom, bocsánatot kérek mindenkitől, igen. Tehát az ideggyógyászt és a neurológust így akartam mondani. És ezt is árnyaljuk, mert lehet, hogy nem is jó, hogy ezt a kifejezést használtam, mert nagyon meg fognak sértődni sokan, és még lehet, hogy NMHH vizsgálat is lehet belőle. Igen. De hát tulajdonképpen az ideggyógyászatra nagyon sokan elmennek, és semmi bajuk nincs az agyuknak egyébként, és mégis ideggyógyászati segítségre szorulnak. Igen, ez azt hiszem, hogy egy ilyen megfogalmazásbeli finomkodás, mert tulajdonképpen az elkülönítés az ideggyógyászat és az elmegyógyászat között van. Mert a pszichiátria és a neurológia ugyan egymással keményen összefüggő történetek, de teljesen más. Mindegyiknek részjelensége a másik. Tehát egy neurológiai vizsgálatot, ami a szervi ideggyógyászat, ugye korábban úgy hívtuk, hogy organikus ideggyógyászat, nem különíthető el azzal, hogy itt van a vezérlés. És nem tudod elkülöníteni azt, hogy egy pszichés megbetegedés, és akkor legyen ez az enyhétől, mert most már ugye ide tudjuk a enyhe depressziót, amiben szenved a populációnak x százaléka, nem merek számot adni, mert nem lennék korrekt, vagy akár a visszatérő, periódikusan kialakuló mániák és depressziós szakok, ezek mind a pszichiátria. Vagy a pánikbetegségek, amik jönnek, mennek, nem? A pánikbetegség is egy határterület. Amikor mi kezdtük a szakmát, akkor még olyan, hogy pánikbetegség nem is volt, mint nomenklatúrailag jelzett valami, hanem volt vegetatív neurózis, meg mindenféle. Nyilván, hogy ott bujkál, de ez az elmúlt 40 év terméke, Isten igazából jól kifejezett. Én nem tudom Isten igazából az eredetét. Tehát mi lehet az oka? Tehát a háborúban, amikor az életükért küzdöttek nap mint nap, nem kellett pszichológushoz járni az embereknek. Igen, talán ezért. Mert hogy küzdöttek. Tehát a cél az volt, hogy kijönni a háborúból, előteremteni a családomnak a dolgokat, visszaszerezni azt, ami elveszett, stb. Újraépíteni egy országot, stb., ami a feladat volt. Óriási feladat volt. Most én azt gondolom, hogy, és mindenki akarta, és mindenki egységesen ezt szerette volna. És most, hogyha összejön 3-4 ember, akkor már 6-7 félét gondol. Ez is az egyik oka. Én azt gondolom, hogy a rohanó élet minden körülmények között. A nem alvások, a rohanások, a nem kipihenések, a nem relaxálások, a szerek, amiket használnak, akár ez egy sima egyszerű altató sokból, vagy ugye ezek a most divatos dizájnszerek, ezek mind összetevődnek. És nekem mindig azzal szoktam magyarázni talán, hogy az egész világ háttérreszketése az olyan, hogy az beleül a mi tudatunkba, és ott van, és ez ellen nem tudsz globálisan tenni. Tehát alapvetően, ami körülöttünk történik, amiatt szorongunk, és amiatt jönnek ezek? Igen. Tehát az alapvető szorongás. Alapvető szorongás, igen. Nagyon kevés ember, hogyha megkérdezed, hogy nem szorong, vagy ő halálosan nyugodt. Mert mindenkinek van munkahelye, családja, környezete, és innentől kezdve, hogy most is látjuk, hogy legalábbis én tapasztalom, és látom azt, hogy a szorongó betegek száma, vagy a már nagyon jó állapotban levő, korábban szorongó betegek jönnek vissza, mióta ez a Covid van. Mert van az egész társadalomban egy félelem, egy bizonytalanság, annál rosszabb nincsen, egy jövőféltés. Tehát azt gondolom, hogy ezek nagyon nagy szerepet játszanak ebbe. Visszatérünk a kezdeti évekhez, a kis kitérő után, tehát Róbert Károly Körúti Kórház, megszeretted, neurológia, remek, vitted a kis életedet, és egyszer csak külszolgálatra szólították a férjedet, és itt kellett hagyni a te kis már megszeretett állásodat. Akkoriban is találkoztunk elég sűrűn, és én teljesen meg voltam döbbenve, amikor azt mondtad, amikor éppen hazajöttetek egy hétre, vagy nem tudom én pár napra, azért itt még kemény szocializmusban vagyunk benne, hogy
nem dolgozhatok kint. És ugye tudtuk, hogy a Magyar Orvosegyetem remek, a magyar orvosok remekek, a magyar orvosi társadalom mindig kiemelkedő volt, és azt gondolom, hogy a mai napig is az. És akkor egyszer csak van egy végzett jó orvos, aki nem praktizálhat kint, sőt, semmit nem csinálhat. Ezt hogy a csodába kezelted? Nehéz volt eleinte, mert először is nem beszéltem franciául, mert az egész kiküldetés borzasztó gyorsan jött. De egy amerikai közösség környékén laktunk, tehát az angolomat tudtam használni, és hát ugye nem lehetett csak úgy jelentkezni, hogy akkor én jövök, de valakitől kaptam egy címet, mert rá professzornak a címét, mindig is nagyon szívesen gondolok rá, aki angolul volt hajlandó tanítani, beengedett a Kremlin Bicêtre kórházba, igaz, hogy elektrofiziológiai laborba, tehát beteghez nem nyúltam, csak értékeltem, de ott lehettem, és nagyon sokat tanultam is a francia kollégáktól, de ugyanakkor láttam, hogy nem vagyok kevésbé képzett. Tehát amiről ők beszéltek, azt én tudtam folytatni, ha éppen nem franciául beszéltek, később aztán a franciául is ment, tehát azt láttam, hogy pont ugyanolyan jól képzett voltam, mint ők. Mennyire volt más a kórházi rendszerük? Teljesen. Teljesen, akkor ez 1984-et és 5-öt írunk teljesen. Sokkal fejlettebb volt, mint a miénk, vagy más? Mibe voltak ők a jobbak, mibe mi? Az ellátásnak a minőségébe, a kvalifikációba, tehát ott a nővér nagyon megbecsült volt, nagyon magasan kvalifikált volt, a segédjei is szintén, az, hogy ilyet, hogy egy orvosnak írni kelljen írógépen, nem is tudtam írni, tehát ez a pötyögés ment, az egyetemről kikerültünk, nem volt arra lehetőség, és nem számítógépről beszélünk, hanem írógépről, és ott már akkor fogták és elmondták, és akkor ott ült valahol egy hölgy, aki leírta ezt az egész zárójelentést, vagy a dekurzust, vagy a napi problémákat, tehát ő nekik nem kellett ezzel foglalkozni, sokkal többet tudott a beteggel. Ugyanakkor többet tudott, de mégsem egészen. Tehát mi valahogy másképp, amit most is érzek a külföldi orvoslásban, mi másképp, mi valahogy olyan nagyon tiszta szívvel mentünk a beteghez, és foglalkoztunk. Az empátia. Sokkal több empátia volt bennünk. Ők már akkor tudták azt, hogy ez a feladat, megcsinálják gyönyörűen, rengeteg technikai eszközzel, de nem volt ott a szívük. Ugyanaz a szívük valahogy ez így tűnt. Volt egy viharos vállásod, igen. És egy nagyon szomorú gyerek elhelyezésed, amiben elvesztetted a kisfiadat. És azért nem akarnék erre nagyon kitérni, mert ebben egy egész műsor, vagy ezzel egy egész műsor foglalkozott, és ez egy külön műsornak lehetne a témája. De én is egyes részeknek, ezeknek a szívfacsoró jeleneteknek részese voltam. Vagy valamilyen úton, módon ott voltam és láttam. És a mai napig is nekem is nehéz földolgozni, és még én is elsírom magam, hogy amikor a gyerekedet meg akartad ölelni, akkor nem tudtad. Hogy ezt te hogyan tudtad kezelni annak idején? Borzalmas fegyelmezetnek kellett lenni, mert mindent tiltott az a törvény, aki utoljára nekem ítélte az én gyermekemet, csak ugyanakkor lehetőséget is kapott a férjem, 1987-et írunk, hogy külföldre távozzon, és úgy, hogy természetesen nem tudtam róla, nagyon nehezen kezeltem, roppant fegyelmezetten, és egyszer el is kellett hagynom azt a terepet, ahol együtt játszottunk, mert pszichésen nem bírtam, nem tudtam akkor olyan fegyelmezetlen, hát hogy az ember lelki állapota ilyenkor azért erősen ingadozó. Segített akkor abban az, hogy te neurológus vagy? Vagy orvos vagy? Vagy ebben az esetben nem, nem itt anya voltál. Itt anya. Itt anya. Igen. És hiába volt a pszichológus anya, az én pszichológus anyukám, meg a körbevett segítő barátok, és egy csomó ember, aki körbevett és segíteni próbált, ezt magadba kellett rendezni. Mint ahogy rendeződött is végül is. És az élet helyére rakta. 20 év különbséggel a kockákat. Még annyit mondjuk el a nézőknek, mert nagyon nyitva van ez a szál, egy gyerek elhelyezési per, azt hiszem manapság is nagyon sok van, amiben az anyának ítélik a gyereket, az édesapa mégis úgy dönt, hogy elviszi. Elviszi. Igen. És aztán külföldre távozott vele. Igen.
Hát azt hiszem, hogy kemény dolog. Milyen volt, és akkor csak tényleg ezt a témát zárjuk le, 21 néhány év után rehabilitálódnod a gyereket szemében? Érdekes. Érdekes, mert először egy félelem volt benne tőlem, hogy Úristen mit fog találni, mert pontosan a 33. születésnapján találkoztunk itt Budapesten, és aztán egy óriási nagy először semmi, aztán utána egy nagyon nagy kíváncsiság, utána egy roppant nagy elgondolkodás, és utána kialakult hát talán inkább úgy mondom, hogy baráti viszony, mert ugye őt más asszony nevelte abba a tudatba, hogy ő a mama. Tehát itt nagyon nehéz volt, de a mai napig tartjuk a kapcsolatot. És van egy sikeres, igen, szép nagyfiad. Igen. És mellett a második házasságodból 2 csodálatos leányod, igen, akik szintén nagyon-nagyon sikeresek, és akkor ez az életednek megint csak nem könnyű szakasza, de már egy olyan szakasz, ami fölemelt téged. Nagyon féltett akkor mindenki téged, hogy mennyire fogsz sérülni. Mi volt az, ami a támaszod volt ebben az egész tragédiában a háttérben? A jelenlegi férjem, akitől aztán született ez a 2 gyerek, és ő hihetetlen támaszt adott. Meg az első leánykám, aki megszületett, hát óriási élmény volt, hogy újra, és az enyém, volt bennem egy kis féltés örökké, hogy úristen, de hát hál' Istennek itt erről szó nem lehetett. A férjed egy nagyon remek ember, és hát rengetegünk gyermeke, unokája született általa, hiszen ugye egy kiváló szülésznőgyógyászról van szó, és azt gondolom, hogy tényleg egy nagyon jó apáról. Mi az, ami megfogott, és ami benne, és amitől úgy érezted, hogy most már innentől kezdve biztonságban vagy? Hogy biztonságot adott. Tehát ezt nem lehetett nem tudnám megfogalmazni, hogy mi az, amikor úgy érzed, hogy elengedheted magad, mert valakinek így vagy a kezébe, és hogyha potyognál, akkor ott a kéz. És ez most így nekünk egy ilyen jelszóvá is vált, ugye, hogy a nagy gyerekeink, mert hiszen van már 42 éves, meg 50 körüli, az ugye a férjem első házasságából, meg 32, meg 30 évesek, hogy nekünk már most nincs nagy dolgunk, mint hogy figyelni az ő életüket, és utána oda tenni, ha éppen pottyannak le. De azt hiszem, hogy ezzel minden felnőtt gyerek anyukája és apukája így van. Megszülettek a lányaid, 2 kiváló cserfes leányról van szó, az egyik rendező lett, a másik pedig és Amerikában él, ugye, a másik pedig szintén a rehabilitáció területén és a gyógyítás területén dolgozik, Spanyolországban él. Szanaszét vagytok, szerte hullotok, mint a falevél, és közben mégis egy nagyon összetartó család vagytok. Hogyan oldjátok meg egymás között az életeteket? Hát ez most ennek a fantasztikus kommunikációs lehetőségnek köszönhető, hogy összekapcsolódunk bizonyos estéken, az egész csapat, és akkor óriási nagy idézőjel buli megy, valaki eszik, valaki egy bort iszik, valaki hempereg. Ennyien vagytok így a képernyőn együtt? És ennyien vagyunk a képernyőn együtt, igen, és óriásiakat nevetünk, mindenki elmeséli a hiteles történetét, az unokák is beleszólnak. Tehát ez egy ilyen nagyon jó, rendszerint ez így szombaton van, mert akkor úgy mindenki úgy jól ráérez, előre meghatározott időben, hogy senki nem menjen sehol, és nagyon jó érzés. Ezt követendő példának mondjuk azoknak a családoknak, akik szanaszét vannak, és reméljük, hogy nem lesznek lezárások, de így is meg lehet oldani egy nagy családi vacsorát egyébként. Mindenki oda viszi a számítógép elé a kis tányérkáját, és aztán majd mi is egy jót fogunk enni itt a beszélgetés végén. Visszatérünk a családra és a férjedre, hiszen a férjed családjában történt egy baleset, aminek következtében te végül is a rehabilitáció felé fordultál. Ez megint egy szívben markoló történet, tehát hogyha valaki ránéz a Verára, dr. Fáj Veronika, dr. Szakvanyini, dr. Fáj Veronika doktornőre, akkor azt látja, hogy egy csinos, jókedvtől kicsattanó ember, akinek az életében annyi tragédia történt, és annyi nehézség történt, hogy azt épp ésszel nehezen feldolgozható. Jött a másik tragédia így a családba, és te, mint orvos, mit láttál abból, ami történt nálatok?
Ez sajnos egy közúti baleset érte a legnagyobb lányunkat, és válságos helyzetben volt nagyon hosszú ideig. Én pedig voltam 6 hónapos terhes, és az egy nagyon nehéz időszak volt, mi akkor elhatároztuk a férjem, hogy nem adjuk föl, tehát mi minden körülmények között azt akarjuk, hogy meggyógyuljon. Kómában volt hosszú hónapokon keresztül. 6 hétig. 6 hétig volt kómában, igen, és akkor jönnek azok a segítségek, hogy véletlenül kiderül, hogy az Innsbrucki kómacentrum, ahova bekapcsolnak úgy, hogy németül nem nagyon beszélek, de a Porta beszélt angolul, kapcsolnak valakit, a kómacentrum vezetőjét, akit Miklósnak hívnak, és magyarul is tud, aki elmondja, hogy a bécsi kómacentrumnak a vezetője éppen Budapestre fog jönni egy konferenciára, keressen meg, és itt azért mondom, hogy a bécsi, mert akkor még nálunk nem volt kómacentrum, akkor nálunk a kóma még gyerekcipőbe járt, a kóma rehabilitációja is nagyon, és akkor azt határoztam el, hogy na jó, akkor én ezt meghallgatom, megnézem, a Semmelweis Egyetem ideggyógyász profja támogatott abszolút mindenről, és akkor én összeszedtem azt a tímet, aki most is tímként tud dolgozni egy koponyahagysérült mellett, és ez a gyermekünk egyetemet végzett, az egyetemen dolgozik, teljes életet él, és a fia 15 éves. Úgyhogy teljes siker fantasztikus, volt. Mert tulajdonképpen senki egy lyukas 2 fillért nem adott azért, hogy valaha is beszélő ember lesz belőle. Igen. És emlékszem arra az időszakra, amikor elkezdett fölébredni, hogy Úristen, fog tudni mozogni, fog tudni beszélni, milyen életre tér magához. Igen. És aztán egy teljes élet lett belőle. És ez az a bizonyos pont, ahol a rehabilitációt választottad. Igen, akkor azt mondtam, hogy na ebbe hinni kell, mert 1 évig rehabilitáltuk, és aztán utána ugye még a maradványtünetek, amiket most nem vesz, senki nem vész, nincsenek is lényegében, és akkor azt mondtam, hogy fú, ha ez ilyen, akkor nekem ebbe benne kell lenni. És akkor jelentkeztem szakvizsgára, akkor már létezett a mozgásszervi rehabilitációs szakvizsga, bejelentkeztem, és 94-ben meg is csináltam a szakvizsgámat. A beszélgetés elején mondta a doktornő, hogy gyakorlatilag egyszer volt csak főnököd, és onnantól kezdve rögtön főnök lettél. Hát az az intézmény, aminek ma is a vezető főorvosa vagy, és aminek nagyon hosszú éveken keresztül igazgató főorvosa voltál, egy kicsit kilógott a kórházi sorból és trendből, mert olyan barátságos környezetet varázsoltál a Szent István Szent László, most Délpesti Centrumkórház rehabilitációs épületére és osztályára, vagy osztályaira, amilyet én Magyarországon kórházban még nem láttam. Hogy engedhették ezt meg? Azért van egy kórházi rend? Vagy az, hogy fehérnek kell lenni a falaknak, netántán zöldnek, ez nem kőbevésett valami? Ez nem. Akkor miért ez a szokás alakult ki? Talán annak idején lehet, hogy abból jött a fehér, hogy a messzelés, vagy ezt igazándiból nem tudom, ezt a kórháztörténetet kellene megnézni, vagy a kórháztörténeti lexikont, vagy nem tudom. Nekünk az örökségünk is jó volt. Tehát amikor mi oda kerültünk azzal, hogy az akkori főigazgatón fölkért arra, hogy csináljunk ebbe egy rehabilitációs kvázi intézetet, akkor az már nagyon szép volt, csak lelakott. És ott már egy kicsit adva volt, hogy színes falak voltak, nagyon szép bútorok, a betegek inkább időskorúak voltak, és krónikus ellátásban részesültek, de egyébként maga az épület is egy fantasztikus dolog volt, és akkor nagyon motiváltak voltunk mi a volt főnővéremmel, Kontra Andrával, és mindenre vállalkoztunk azért, hogy meg tudjuk csinálni az álmunkat. És partnereket is találtunk benne, a volt főigazgató nagyon komoly partner volt, és aztán előbb-utóbb a munkások is, akik dolgoztak, mert nem nagyon tűrtük azt, hogy nem szépen csináltak. Én történetesen gumikalapáccsal vertem le azokat a csempéket, amik leestek volna úgyis másnap, és azt kértük tőlük, hogy úgy csinálják meg ezt az épületet, mintha az édesanyjuknak, nagyanyjuknak, feleségüknek, lányuknak, szeretőjéknek csinálják szépre. És valahogy ez hatott, és akkor úgy sikerült.
Hát egy nagyon barátságos környezet jött létre, tényleg olyan kórtermekkel, ami gyakorlatilag lakásnak is beillő, és hát korszerűen fel is lett szerelve, és te tényleg mindig egy ilyen úttörő voltál, mert a kakunfürdőtől kezdve minden olyan kiegészítő terápiát bevállaltál, és behoztál a gyógyítás rendszerébe, amitől a rehabilitáció működik. Hányféle rendszert alkalmaztok, vagy alkalmaztatok a gyógyításra? A rendszer alatt értjük... A módszert. Bocsánat, igen. A gyógytorna elsődlegesen, ugye annak a 77 fazonja, mert most már a gyógytorna nem olyan, hogy van egy gyógytorna, hanem nagyon sok ága van, és nagyon helyes, motivált fiatalokkal voltunk körülvéve, akik ezt a nagyon sok ágat mind külön-külön tanulták. A masszőröket, akiknek egyébként a fent említetteknek a képzésébe is részt vettünk. Pszichológusok, neuropszichológusok, logopédusok, tevékenységterapeuták. Drámapedagógus volt. Igen, például, ez is egy hihetetlen. Igen, és szociális munkás, és mindenki a saját területén is professzor volt, de nekünk hetente ott van az ülés, ami egy kötelező történet, a team munka, de nem kötelezőre vettük, és megpróbáltuk együtt megoldani azokat a dolgokat, amiket meg kellett, és azt gondolom, hogy sikerült. És ugye mindig azt mondjuk, hogy a team tagja a beteg is, és mi megpróbáltuk valóban a beteget a team tagjává venni, és sokan olyan szinten lettek azok, hogy bútorokat készítettek nekünk, vagy kiállítást szerveztek, hogy a többieknek, akik benn vannak, legyen valami örömük, vagy a televíziót szerelték, szóval sokan vettek részt azért ebbe, hogy olyan lett, amilyen. Azt szokták mondani, hogy fejétől bűzlik a hal, tehát hogyha jó a vezető, akkor ráragad ez a lelkesedés azért a kollégákra, a tímre is. Azt gondolom, hogy nagyon szívesen dolgoztak nálatok azok a nővérek, ápolók, mindenki. Hát azért ott súlyos betegek is fekszenek, és vannak krónikus betegek. De ott is volt, amikor én feküdtem, ott is volt kómás beteg, nem egy, nem kettő. És itt látszott az, hogy hát én azt gondoltam magamat, az életben nem fog fölkelni, hát szerencsétlen ott visított, vagy nem tudom mi, hát tényleg saját tapasztalatom volt. És doktornő, főorvos azt mondja, meg fog gyógyulni. Tehát olyan hihetetlen kedvességgel és nyugalommal tudtatok a betegekbe lelket venni, vagy a családtagokba, akik ott állnak kétségbe esetlen, és azért valljuk meg egész őszintén, egy stroke után, egy gerincműtét után, egy félig lebénult testtel, egy levágott karral, egy levágott lábbal nap mint nap találkozunk az intézményben. Tehát azért ott emberi tragédiák tömkelegét élitek meg nap mint nap, és ilyen mosolygósan mész oda, vagy mentek oda a betegekhez, és készítetek fel az új életre. Igen, és borzasztóan érdekes csak azok a barátságok, amik szövődnek ennyi idő alatt, mert ugye vannak a hosszabb és a rövidebb ideig kezelendő történetek, és a hosszabb ideig tartó ellátások kapcsán például olyan életre szóló barátságok alakulnak ki amputált és sztrókos beteg között, mert nekem elven volt az, hogy nem úgy vannak, hogy sztrók részleg, és akkor mindenki sztrókos, vagy amputált részleg, és akkor mindenki ugyanabban van, hanem azért kevertük a betegeket, hogy egyik a másiktól tanuljon, meg más jellegű a bíztatás. És ez is egy nagyon fontos szempont volt. Mi az, amivel te rehabilitálod magad? Hát igen, ez nyáron a Balaton, egyértelműen. A kertem, mert egy kertes házban lakom, és nagyon-nagyon szeretem, és az új rehabilitációm a konyhába, a főzés. Mert... Igen, azt hallottam, hogy elmentél főzőtanfolyamra. Igen, és el is végeztem, és akkor nagyon nagy kedvet kaptam, és a férjem pedig a borokhoz nagyon jól ért, és akkor így csinálunk egy kis borvacsorákat barátoknak, és mindig ilyen jó kis sikere. Lehet, hogy azért, mert szeretnek, és akkor azért mondják, de szerintem már elég jó úton vagyok. Szegény édesanyám biztos nagyon büszke lenne, hogy már nem csak rántottát tudok csinálni, úgyhogy nagyon nagy szívvel főzök, jól érzem magam a konyhában.
Emlékszem, hogy annak idején, amikor még édesanyád élt, december 24-én halálra dolgozta magát. Mert az egész család, tehát nagy család a tiétek, neked is 3 testvéred van, most már azoknak a gyerekei, unokái, stb. Hát a mindenki az ég adta a világon, és így álltak végig a kocsik, és jöttek anyukádhoz. Átveszed ezt a szerepet tőle mostanában? Vagy meg tudjátok tartani ezt a fajta családi összetartást? Mert tényleg nagyon összetartó és segítő kész a családotok egymással. Megtartjuk, nagyon igyekszünk megtartani. Ennek 2 helyszíne, 3 helyszíne van. Korábban nálunk volt az alaphelyszín, ahol az összes unokaöcsi mindenki, ha nem is egy időben, mert már azért 10-20 felett vagyunk, de mindig mindenki igyekezett előfordulni. Aztán a Balaton, mert mindenkinek ugyanott van háza Balatonszemesen, és tavaly karácsonykor tudtuk azt megoldani, hogy édesanyám, aki meghalt sajnos, és az ő háza azért egy eléggé nagy ház, hogy ott csináltunk egy retro karácsonyt, 4 méteres karácsonyfával, és mindenki ott volt. És ennek nagyon örültünk. És ő is nagyon örülhetett. Biztos. Azt gondolom, hogy azon kevés orvosok közé tartozol, aki elsők között kezdett el természetgyógyászattal is foglalkozni, és a keleti orvoslás felé is nyitni. Tehát te magad is akupunktúrázol, és tényleg mindent egybevetve komplexen próbálod gyógyítani a betegeket. Az orvosok nagy része elzárkózik minden egyéb szisztémától, ami nem a nyugati orvoslásra koncentrál. Mit gondolsz, mi lehet ennek a hátterébe? Én azt gondolom, hogy egyre jobban nyit mindenki. És nem tudom, hogy az én hátteremben mi lett volna, hogyha akkor ott Párizsban a szomszéd rendelőben 4 kézláb bemenő ember a 2 lábán jött ki és elment, és én érdeklődtem, hogy mi történik oda benne, és mondták, hogy egy idős kínai professzor szúrja őket akupunktúrával, beengedett, elmondta, hogy mit tanuljak, megkaptam a könyveket, hazajöttem, megkerestem az akkor funkcionáló egyik legnagyobb akupunktőrt, és megtanultam az akupunktúrát. Tehát ennek most már bizony elég réven, mert 85-ben tettem meg azt a licencvizsgát, ami szükséges volt a működéshez, és hittem a saját szememnek. Azt hiszem, ez a jó szó. Ez jó. És lehet, hogy nekik nem volt ilyen tapasztalatuk, hogy ezt a hitet megszerezzék. De látom, hogy egyre többen különböző diétás dolgokkal, meg mindenféle módszerekkel próbálkoznak talán nyitni. Nem tudok a nevükben nyilatkozni. Utolsó percekhez értünk. Az egyik, amit mondtál, hogy a főzés, az, ami kikapcsol. A másik pedig természetes, hogyha a férjeddel együtt tudtok lenni egészségben, mert azzal is időnként problémák vannak. Igen. És hogyha elmentek táncolni. Ez számomra zseniális. Igen, nagyon szeretünk táncolni, bár most már, hogy idősödünk, azért most már a lelkesedés lohad, de mi beiratkoztunk tánciskolába, mert egy Bécsben levő bárra elmentünk, mert azt gondoltuk, hogy mi nagyon, de mi egyáltalán nem voltunk nagyon, mert a bécsi úri közönség a menüetre menüettet táncolt, a rock and rollt, és mindenféle táncra a megfelelőt, és mi csak néztünk, és akkor hazajöttünk, és beiratkoztunk egy tánctanfolyamra, az egész család úgy, ahogy volt. Szerintem mi végeztünk a legjobban, és azóta nagyon-nagyon szeretünk táncolni, és úgy táncolunk, ahogy az elő van írva a zenére. És reméljük, hogy úgy tudtok táncolni, nem úgy, hogy fütyülnek nektek, hanem úgy, ahogy ti akartok. Édes Verám, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm szépen a lehetőséget. Köszönöm szépen a beszélgetést és azt a fantasztikus hitet, amivel gyógyítod az embereket. Köszönöm. Csak így tovább. Jó étvágyat kívánok. Köszönöm szépen.